A Murlin Murló című stúdió előadás bemutatójára kerül sor pénteken. A darab az orosz világba vezeti a nézőt, ugyanakkor közelebb hoz a honi valósághoz is. Barabás Árpádot, a Figura Stúdió Színház egykori színészét visszahívták Gyergyószentmiklósra. Cegő Csongor színházigazgató, illetve a Székelyudvarhelyen játszó színész egyaránt bevallotta, a tárgyaláskor még egyikük sem tudta, Freddy játszani fog-e vagy rendezni. Csak abban voltak biztosak, hogy akarják az együttműködést. Aztán eldőlt, Barabás Árpád rendezi a Murlin Murló című 6 szereplős darabot, melynek bemutatója pénteken lesz. Azt mondtam, hogy Banga olyan jósnő, külföldi, érted? Na, szóval azt mondta, hogy vagy ma lesz a katasztrófa, a világvége, vagy pedig 2 hét múlva. Egy omladozó lakásban, egy poros kisvárosban összezárt emberek nem tudják, mi a boldogság. A kombinátnál dolgozik mindenki, a kohó és a csirkefarm szagával keveredve a levegő egyre fullasztóbb, bár ezt már csak az érzékeli, aki nem született bele. A kortárs orosz drámaíró lemezteleníti, mélybe dobja szereplői lelkét, majd mint egy erőtlen feloldozásként felkínálja a választási lehetőséget. Maradnak és elpusztulnak, vagy vonatjegyet váltanak egy új életre. A tisztelt nézők a Nyikolaj Koljádá Murlin Murló című darabjának a próbájába nyertek egy kicsi betekintést. Ennek a bemutatója lesz most április 19-én pénteken. És hát mondjuk ahhoz képest, amit ugye úgy csekély 5 héttel ezelőtt volt egy sajtótájékoztató, akkor még ilyen csak úgy elméletbe beszélhettünk róla. Most ez úgy néz ki, hogy ez most már elkészült. Most vannak az utolsó simítások. Hát egyelőre a hadat egy kicsit betegség tizedeli, de túl leszünk rajta, úgyhogy meg leszünk péntekre. A Figura Stúdió Színház egykori színésze saját bevallása szerint jól érzi magát itthon, szívesen dolgozik a figurásokkal. Gyergyóba tulajdonképpen én hazajövök, tehát én gyergyói vagyok, azon belül több mint 10 évig voltam a Figura tagja, úgyhogy tulajdonképpen olyan, mint amikor az ember hazamegy mondjuk a szüleihez, tehát hogy ott is otthon van, meg ahol ő él, ott is otthon van. A bemutatóra pénteken 19 órakor kerül sor, az előadást 16 éven felüli nézőknek ajánlják. Mivel a Murlin Murló stúdió előadása nagy színpadon, a helyek száma korlátozott. Jegyek ára 15 lej, bérletes kedvezménnyel 10 lej, diákoknak és nyugdíjasoknak 8 lej. Jegyeket elővételben a színház jegyirodájában lehet váltani munkanapokon 10 és 16 óra között, vagy előadás előtt 1 órával a helyszínen.